Ezt a dalt küldi nagyon sok szeretettel Sandy és kedves családja, Gina és kedves családja, Betty és kedves családja, és Öcsi és kedves családja. Tehát nagyon sok szeretettel az édesapjuknak, Motorosnak küldik ezt a számot. Fogad Motoros nagyon sok szeretettel a 60. éves születésnapodra. Isten értessen! Ezt a birodalmat te építetted fel a családunknak, és majd egyszer nekünk kell továbbvinni, amit elkezdtél. Mert a mi családunkra örökkön örökké emlékezni fognak. Elmondtad már, apám, hogy az élet iskolájában az Isten a tanár. És mi megtanultuk már, hogy mit csináljuk a pénzt, és nem a pénz minket. Megtanultuk azt is, hogy az emberek a pénzért bármire képesek, és még családon belül is oda kell figyelni ezekre a dolgokra. Tudnunk kell csendben maradni, hallgatni, és időben megbocsájtani. Drága apánk, köszönjük, hogy vagy nekünk, és mi büszkék vagyunk rád. A Jóisten értessen még téged sokáig közöttünk, erőben, egészségben. Te egész életedben vigyáztál mi ránk. Köszönjük neked minden, drága jó apánk. Sok éven át, és most is még, hát azt kívánjuk neked, nagyon boldog légy. Elmúlt a sok-sok év, és megnőtt a család. Azóta van neked már 9 unokád. A gyerekeid és a nagy család ezzel a dallal téged így köszöntenek. Szóljon a dal most te neked, kívánunk hosszú életet. Nem éred semmi gond, mert itt vagyunk veled. Amíg csak élsz, itt leszünk melletted. A nagy világ, te vagy nekünk, most hadd köszönjük meg az egész életünk. Tehát az unokák is szeretnének kívánni nagyon-nagyon sok boldog szülinapot. Te Zsutiko, szultodépedj a születésnapot! Te egész életedben vigyáztál mi ránk. Köszönjük neked minden, drága jó apám. Sok éven át, és most is még, hát azt kívánjuk neked, nagyon boldog légy. Elmúlt a sok-sok év, és megnőtt a család.